Biztosra veszem, mindenkit foglalkoztat, hogy mi történik a halakkal egy markáns hidegfront betörés előtt. Vagy amikor meleg levegő áramlik be az országba, és utána ülünk le a vízpartra horgászni. Vajon hol vannak ilyenkor a kedvenceink? Milyen vízrétegben tartózkodnak? Hologra csalhatók? Táplálkoznak egyáltalán? Vagy csak egyszerűen mi gondoljuk túl ezeket az időjárási anomáliákat, és nincs akkor jelentősége a horgászatban a hideg vagy a meleg frontoknak, mint azt mi gondoljuk? Ilyen is ehhez hasonló kérdések foglalkoztatnak mostanában. Semmiképp sem szeretnék áltudományos magyarázatokba belebonyolódni, azt meghagyom a szakértőknek. Én kizárólag a gyakorlati oldaláról kívánom ezt a kérdést megközelíteni. Azaz, az érdekel, hogy az időjárási frontok környékén lehet-e egyáltalán halakat, főként pontyokat fogni. A legutolsó hidegvízi pontyos kalandom során februárban egy nagyon durva hidegfront betörés előtt horgáztunk Nagycénáson. Folyamatosan csökkenő 1009 hektopaszkál légnyomás és 4,9 Celsius fokos vízben is sikerült szép pontyokat fogni, úgyhogy néhány nap múlva befagyott a tó. Nem fogtunk sokat Bolbíró Ádámmal, de ami a lényeg, hogy fogtunk. Érdekes tapasztalat volt az is, hogy kizárólag a délutáni időszakban tudtuk csak horogra csalni őket. Hogy ez a tó és halállományának sajátossága? Erre csak akkor tudnék egyértelmű választ adni, ha sok hasonló körülmény mellett horgásznék ott. Míg most azért lényegesen kellemesebb az időjárás, mint Nagycénáson volt, de bármilyen hihetetlen, 4 nappal ezelőtt ennek a tónak a felszínét még jégpáncél borította. Majd hirtelen berobbant a jó idő, megérkezett a melegfront, eltolta a hideget, és horgászhatóvá tette nem csak ennek, hanem talán az ország összes tavának a felszínét. Ennek a melegfrontnak a kellős közepén vagyok most benne, arra vagyok kíváncsi, hogy miként hat ez most a halakra. Ahhoz, hogy a legértékesebb információkat tudjam begyűjteni, minél előbb a vízparton akartam lenni. Ezért korahajnalban indultam, bár hozzátenném azt is, hogy a hajnali időszakban a körülmények még inkább téliesek, mint tavasziasak, gyakran voltak ködös, lefagyott útszakaszok, illetve a vízparton is -1 fok és deres fű fogadott. Ezt a horgászhelyet tervezni sem lehetett volna szebbre, köszönet érte a természetnek. Pont előttem jött fel a nap, ebben gyönyörködtem, miközben nem akartam hinni a szememnek, lenéztem, és a baloldali botom spiccét már is görbítette az első hal. Csodálatos. Felkelő nap a háttérben, és egy nagy pontya horgomon. Ezt nagyon jó helyre dobtam. Mindjárt az első dobás egy nem hétköznapi alatt eredményezett.
Jó reggelt kívánok! Szájban az első hal. Fantasztikus dolog a horgászat. Nem lehet megunni. Ettől szebb reggeli kezdést el sem tudtam volna képzelni. Ki korán kell, aranyszínekben pompázó nagy pontyot lel. Olyan hideg vízben is jól működő nagyhalas keveréket állítottam össze, amely számos helyen bizonyította már fogósságát. És hát reméltem, hogy ezen a vízterületen is tetszeni fog a halaknak. Ezeket a csalogatóanyagokat mindenképpen javaslom, hogy már előző este keverjétek be. Nem kell készre, nem kell tökéletes állagúra keverni, a végleges jó formájukat a vízparton történő utólagos ízesítéssel és nedvesítéssel fogják majd elérni. 3 fő összetevőből áll mindez: fél zacskó Haldorado Top Method Feeder Spicy Krill, fél zacskó Brutal Liver és egy doboz Four Seasons Method Pellet Mix, annak is a tavaszi változata. A kora reggeli megérkezést követően, a hely elfoglalása után már is a csalogatóanyagokat vettem kezelésbe. Az előző este megnedvesített etetőanyag göröngyös és száraz volt. Erre elsőként folyékony májkivonatot, majd kevéske csípős paprika kivonatot öntöttem. Jó alaposan át kell az egészet keverni. A megfelelő tapadás beállításához vízre is szükség van. Újabb alapos keverés után mindezt törőszíten is át kell törni. Kicsit macerásnak tűnhet mindez, hiszen a legtöbb horgásztenyere, tudom jól, már viszket ilyenkor, hogy bedobhasson. De higgyétek el, ez a látszólag elfecsérelt idő a horgászat közben maradéktalanul megtérül. Az átrostált keverék így sokkal gyorsabban oldódik, előbb kifejti a csalogató hatását is. Az etetőpelet is kiszáradt, magába szívta a nedvességet. Mindig a helyszínen állítom be ennek is a tapadását, fokozatosan adagolva hozzá a tó vizét. Így már ez is használatra kész. Az előkészületek talán még 10 percet sem vettek el az életemből. A pelletmixből egy marék került elsőként a tálkába, majd egy marék etetőanyag. Ezt jól összekeverve megkapjuk a metódkosárba tölthető nagyhalas csalogatóanyagot. Egyszerűen harapnivaló. Fölmerülhet a kérdés, hogy ezt a 3 fő összetevőt miért nem keverem egybe, és úgy kínálom fel a halaknak. Meggyőződésem, és ezt már számos alkalommal hangoztattam, hogy minden apró részletnek jelentősége van. Hogyha összekeverjük, akkor abból már nem tudunk kivenni semmit. Nem tudunk az arányokon változtatni, módosítani. Míg így mi tudjuk szabályozni a keverék arányát. Általában úgy indítom, hogy fele-fele arányban keverem ezeket össze. Ugye reggel is ez jól látszott, hogy egy marék a pelletből, egy marék az etetőanyagból. Ezt szépen egyenlő arányban elkeverem. Ez így gyorsan, attraktívan oldódik, kellemes, ízes felhőt képez, miközben a nagy pelletszemek megvárják a később érkező termetesebb halakat is. De ha azt érzékelem, hogy túlságosan lassan van kapás, hogyha egyszerűen 40, 50, 60 percet, vagy még többet kell várni kapás nélkül, akkor mindenképpen az etetőanyagnak az arányát kezdem el növelni, annak érdekében, hogy még attraktívabb, még gyorsabb oldódású legyen mindez. Viszont, hogyha ellepnek az aprótestű halak, hogyha csak keszeget, kárást tudok fogni, vagy drasztikusan elaprózódik a halméret, akkor pedig egyértelműen a pellet arányát kell növelni. Ezekkel az apró finom hangolásokkal gyakorta a holt időszakban is lehet kapásokat elérni.
Ha ez most nem fog akadót, akkor semmikor. Annyira kirohant balra, hogy fú, ott van már a nátszélébe teljesen. Tele akadókkal a nátszéle. És nagy hal. Öreg rutinos jószág tudja, hogy merre kell menekülni. Ó, Istenem. Hú, sikerült elhúzni. Ja, itt van már a középső zónába. Fú, nem hittem volna, hogy visszafordul. Nem akarom elkiabálni, de lényegesen nagyobbnak tűnik az ereje alapján, mint az első hal volt. Ez a látvány elképesztő. Fú, itt van már, gyönyörű. És benne van. Hatalmas tükörponty. A tóban élő pontyállomány 90-95%-a az tőponty, míg ez egy igazi kuriózum, egy tükörponty. Hú, de jól akadt a horog a szája sarkába. Ahogy Rokolya Peti barátom mondaná, egy igazi, egyedi pikkel mintázatú tükrös. A kíméletes bánáspontot maximálisan megérdemli ez a gyönyörű öreg hal. Nagyon-nagyon figyeljetek oda, hogyha ilyen nagy testhalat fogtok, amely ráadásul ilyen nyugtalan, mint ő, akkor az csak is kizárólag minőségi pontymatrac, vagy pontybölcső felett megtartva filmezzétek, vagy fotózzátok. Ha egy ilyen csodálatos nagytestű hal, ne adj Isten, leesne a földre, szinte biztos, hogy olyan belső sérüléseket szenvedne, amely az életébe kerülhetne. Óvjuk, védjük mindenhol a tavak törzsállományát, hogy más is megfoghassa, és ilyen fantasztikus élményt okozhasson neki, mint nekem. Amikor visszaengeditek a halat, mindenképpen olyan stabil eszközt választatok ehhez, amelyből, amíg a parton sétáltok, nem gorhat ki a hal. Itt van előttünk ez a nagy vízfelület. Nagyon változatos és különböző horgászhelyeket kínál. Van itt nátfal, van itt még távolabb eső nátfal, akadós rész. A tanástalan horgász nehezen tudja eldönteni azt, hogy hol is kezdje meg a horgászatát. De talán ami ettől még fontosabb, hogy a koratavaszi horgászatok stratégiája az én olvasatomban nem a nagy mennyiségű alapozvetetésről szól. Mert sokan belebonyolódnak abba is, hogy oké, csináljunk egy jó nagy kupac kaját, bombázzuk meg jó alaposan, és akkor arra majd rá fognak állni ezek a nagy testű alak, és akkor számlatlanul fogjuk őket. Igen, a későbbi időszakban, amikor már a víz 15 Celsius fok fölé emelkedett. Most azért egy ilyen maximum 10 Celsius fok hőmérsékletű vízben a halak nem fogják háromszor körbeúszni a tavat és a mi kajánkat keresni. Ezek lokálisan adott helyen tartózkodó, lassan mozgó, de nyilván, ahogy melegszik a víz, egyre fokozódó táplálékigénnyel rendelkező halak. Na, ezeket a halakat szeretném megfogni, de nem úgy, hogy túletetem, hanem megpróbálom őket megkeresni. Ezért egyértelműen szisztematikusan kereső horgászatot végzek. Persze ott, ahol már akasztottam, ott, ahol már fogtam halat, igyekszem ugyanoda visszajuttatni a végszelékemet, így történt ez az első két halamnál, hát az a terület ad még újabb pontyokat. E horgászat stratégiájának fontos pontja, hogy meddig legyen bent a végszerelék. A legtöbb horgászhoz hasonlóan én is egyébként baromi türelmetlen vagyok, gyakorta. Bedobom a végszerelékemet, várok, eltelik 5 perc, 10 perc, nincs kapás, és már azon jár az agyam, hogy mit kéne másként csinálni, mit kellene változtatni. Holott gyakorta semmi más nem kell csinálni, csak megvárni a halat. A legjobb példa egyébként erre a jobb oldali botom, amely szinte biztos, hogy előbb ki lett volna már véve, újra lett volna csalizva, és más helyre lett volna bevetve, csak hát a másik botommal foglalt voltam, mert ugye két szép pontyot kifárasztottam előtte, és az több mint egy oroszlát törtött bent
a vízben, és az adta a legnagyobb pontyomat. Az igen. Megérkezett a másik botnisa hal. Vonat érkezett a 2-es vágányon. Egy újabb gőzgép vette fel a horgot. Ez még a legelső dobás óta bent tartott végszerék volt. Gondoltam már rá egyébként, hogy frissíteni kellene, hiszen ez több mint egy órasztát töltött bent. De hát közben ugye a másikkal fogtam 2 halat, és pont a másikat akartam fölcsalizni, azért van egy kicsit így eldobva a felszerelés, amikor ezt meg elhúzta. A legváratlanabb pillanatban. Háromra 80, és már a harmadik halat fárasztom. Míg a másik helyszínen egész délután egyetlen egy kapás sem volt. Igaz, ott nem kezdtünk ilyen korán. Ez a gőzgép nem akar elfáradni. Dobó előtt most fog beérni. Megdöbbentő, hogy egy ilyen kosárnyi mennyiségű, hát szinte egy ilyen jelentéktelen adag kaja ilyen gyönyörű nagytestű halat tud lépre csalni, nyilván a megfelelő csali segítségével. Ettől precízebben nem is akarhatott volna a horog. A mai nap a harmadik pontyom, és fokozatosan nő a méret. Nem tudom, hogy hol van a teteje, de nyugodtan mutatom, hogy ha nem fognék már több halat a mai nap folyamán, akkor is maximálisan elégedett vagyok. Hiszen ez a 3 hal, hát szerintem közel volt a 35-40 kilóhoz. Ez is rettentően súlyos darab. Hát ezért szeretek itt horgászni Bács-Bokoron. Megdöbbentő ugye, hogy egy kosárnyi mennyiségű kajával, ez egy 40 g-os kosár, belefér 30-35 g kaja, meg lehet fogni az előttünk lévő nagytestű pontyokat. Pont ezért baromira nem mindegy, hogy mi kerül a kosárba, mert amikor a vízbe kerül, kioldódik, egyáltalán nem mindegy, hogy milyen távolságra jutnak el ennek a csalogatanyagjai, és végül megtalálják a pontyok vagy sem. Mint már korábban bemutattam, ebbe a kosárba pelet és etetőanyag keveréke kerül. Ez is már rendkívül attraktív, nagyon-nagyon ízes, oldódás közben garantáltan felkelti a környékén tartózkodó halak figyelmét, és így jön a de. De mekkora lehet az a környék? Mekkora lehet az a terület, ahonnan ezt a halak még felfedezik? Én szerintem nem lehet ez több pár méternél. Hogyan lehet a hatósugarát megsokszorozni ennek a kosárnak, és hogyan lehet az üzenetét minél távolabb juttatni, hogy srácok, itt olyan ízes finom falatok vannak, amelyért érdemes ide eljönni. Nos, ebben segít a Tornado Aktivátor gél.
Ez sokkal, de sokkal több, mint egy hétköznapi aroma, amely a hideg vízben is jól működik. Az egy nagy szerencse, hogy mindjárt elsőre egy olyan ízesítéshez nyúltam, amely egyből tetszett a pontyoknak, és jól reagálták le. Ez nem más, mint a fokhagyma és mandula ízesítés. Ez került rá a kosárra, egy újabb réteg etetőanyaggal lezártam, még mindig nincs benne a csali, nem véletlenül. Így a kosár legbelsejébe marad, és dobás közben sem válik le róla. Majd most jöhet egy harmadik réteg kaja, ebbe már belehelyezem a csalit, és most zárom le. Így tökéletes. Nemrég dobtam be. Csupán annyi idő telt el, amíg a másikat felcsiliztam és bedobtam. Ez nem volt több 3-4 percnél. Micsoda nap ez, te jó ég! Lám, él azért itt kisebb ponty is, de ez is milyen szép, egészséges, hibátlan, gyönyörű tükörponty. Az így bemutatott rendszer és stratégia mit sem ér a megfelelő csalétek nélkül. A korábbi horgászataim során megtapasztaltam, hogy a halak nagyon jól reagálnak a tintahalas, csípős ízű csalikra. Ezt egyben megtestesíti a Legend Pellet Wafter, tehát a mérsékelten lebegő, csilis tintahal ízesítésű csali. Ez a rikító, narancssárga színű és nagyon kellemes illatú ízű csali már az első dobásra halat adott, onnantól kezdve nem is változtattam rajta, és mindvégig kitartott a fogóssága. A dobozban található mindkét mérettel, azaz a 12 és 16 mm-es mérettel is próbálkoztam. Az egyik végszelékem csalitüskére a nagyobbat, míg a másikra, a kisebb horoggal ellátott változatra pedig a kisebbet tűztem, és a hidegvízi horgászatok során számomra elmaradhatatlan a csonti csali, ebből is a csalitüskére 2 szem került mindkét csali mellé. Az izgő mozgó csontukacokkal kombinálva még csábítóbb a lassan oldódó, mérsékelten lebegő pellet csali. A csontik mozgása, rezonanciája is segít abban, hogy előbb felfedezzék a halak. Egy újabb óriás, ami elrohant jobbra a megakasztása után. A jobbos bot és a jobbos terület nemhogy kiegyenlít, hanem úgy tűnik, hogy át is veszi a vezetést, mert ez bizony már a harmadik hal, amit ezzel a felszereléssel fárasztok.
Lehet, hogy a reggeli tűzijáték ezzel a hallal ér véget. Erre már majdnem egy órosszát kellett várni, mire végre kapást tudtam elérni. Hát meglátjuk, hogy mi lesz a folytatás. De ami a lényeg, az 5. ponty, amit a kezemben tarthatok. Olyan botokat hoztam magammal, amelyekkel kellően nagyot lehet dobni, hiszen itt azért lehet olyan 70 és 120 méter között nyugodtan belefeszülni a dobásokba, ugyanakkor kellően rugalmasak, és a metódfédel horgászatot maximálisan kiszolgálják. Mindkét bot a Royal Method Carp fédelbot család tagja, az egyik az a 4 méter 20-as heavy, míg a másik az a 4 méter 20-as extra heavy változat. Tökéletes összhangot képez ezekkel a botokkal a Fine Carp 6000-es orsó, mind a kettőn az van, és mindkettőnek a főzsinórja, az pedig a Super Sensitive 0,20 mm átmérőben. Itt engedélyezett a fonott dobelőke használata, éltem is ennek a lehetőségével, ezt kötöttem a főzsinórom végébe. Ezen csúszik, már ameddig engedem, mert van ott fölött egy ütköző, a Dart XL kosár. Ez 55, míg ez 40 grammos. Gyorskapos gyöngybe van belecsatlakoztatva a horogelőkém. Ennél a végszereléknél ez fonott, és egy 8-as horoggal van ellátva. Szándékosan a nagyobb méretű csalik felkínálása miatt raktam föl ezt. Található a horog végén egy horogbefordító is, míg a másik végszerelék horogelőkéje monofil, és erre egy kisebb méretű 10-es horog került, hogy az ehhez passzoló csalikkal tökéletes összhangot képezzem. Érdekes tapasztalat, hogy nagy különbség a két végszerelék fogósága között nem volt. Sőt, a legnagyobb méretű halat ezzel a idézőjelbe téve durva nagy csalival, vastag fonott horogelőkével és nagy horoggal fogtam. Halak így döntöttek ma. Az első hal, amely fárasztása során nem veszített el a csalit, egyértelműen ez a csilis tinta, a lízesítésű Legend Pellet a mai nap favorit csalia. Ez nagyon tetszik nekik, 2 szemcsontival kiegészítve. Itt a 6. De szép vagy. Ha már az előző helyszínen, Nagyszínáson is nyomon követtem az időjárás változását, a légnyomást, a vízhőmérsékletet, akkor nem kérdés, hogy itt, a Bács-Bokori felsőtavon is, de ezt folyamatosan többször ellenőriztem. Amikor megérkeztem, akkor a reggel, akkor a légnyomás már elég magas volt, 1034 hektopaszkált mutatott az órám jelzője, és ez megdöbbentő módon napközben tovább emelkedett, egészen 1037 hektopaszkálig. Én azt tapasztalom, hogy ez a másik véglet, tehát amikor túlságosan alacsony, az nem jó, amikor ilyen magas, az sem jó. Illetve valószínűleg ugye a reggeli időszak az még jó volt, de hogy ez tovább emelkedett, szerintem ez olyan 11 óra környékén érhette el a csúcsát, ott úgy elvágták a pontyok kapókedvét, úgy megálltak, mint a szög.
Az árnyékon már szépen nyúlik, ez is jelzi, hogy benne vagyok a késő délutánban, ideje lassan befejezni a horgászatot és a mai nap tapasztalatait összegezni. Talán az egyik legértékesebb tapasztalat, hogy megérte korán kelni, megérte időben itt lenni, és már korahajnalban horgászni. Hogyha úgy kényelmesen érkeztem volna, és 10-11 óra körül kezdtem volna a horgászathoz, akkor lehet, hogy megúsztam volna egyetlen egy ponykapás nélkül a mai napot. Miközben nem kérdés, hogy ennek a fantasztikus tónak, a bács-bokori felső tónak milyen csodálatos halállománya van, hiszen ezt bemutatták a korábbi felvételek. Ebben a rendkívül intenzív felmelegedő időszakban, ilyen extrém magas légnyomás mellett nem kérdés, hogy a reggeli órák a legeredményesebbek. Még persze bent vannak a botok, de lassan összepakolok és távozok, hiszen fogtam 7 gyönyörű nagytestű pontyot, soha rosszabb horgásznapot nem kívánhatnék magamnak. Biztosra vettem, hogy nem lesz már több kapás pontyra, de egy még várt rám. Végszóként annyit akartam mondani, hogy ha nem lesz több kapásom, és a délelőtt fogott 7 darab ponttyal kell úgymond beérnem, akkor is maximálisan elégedetten távoztam volna. De úgy néz ki, hogy megvan a válasz arra, hogy mikor lesznek újfent aktívak a halak. Hát valószínűleg a késő délután. Ez van most. Ekkor is érdemes még a vízparton lenni. Ez az, babám. Itt ért véget a mai nap horgászata. Köszönöm, bács-bokori felső tó. Köszönöm, pontyok.